Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája narcisztikusok és pszichopaták testbeszéde és viselkedése. A pszichopaták és a narcisztikus embereknek a felismerése ez nem igazán egy egyszerű feladat, mivel ők maguk is gyakran nagyon kifinomult módszereket alkalmaznak az emberek manipulálására és befolyásolására, azonban bizonyos testbeszédbeli és viselkedési jelek azok talán segíthetnek felismerni őket, ebben a videóban pedig részletesen kitérek arra, hogyan ismerhetjük fel a narcisztikus és a pszichopata bántalmazók jellegzetes viselkedési mintáit. Fennhéjazó testbeszéd, a narcisztikusok és a pszichopaták azok magabiztosnak, felsőbbrendűnek mutatkoznak már a testbeszédükkel is, tehát fenntartanak egy bizonyos távolságot másoktól, létrehozva úgymond egy láthatatlan falat, ami elválasztja őket a többiektől. Az is megfigyelhető, hogy gyakran felváltva váltogatják az érdeklődés és az érdektelenség jeleit, ez pedig zavarba ejtheti az embereket. Ennek ellenére, még ha társaságban is vannak, akkor inkább csak figyelnek, mint sem aktívan részt vennének a társasági életben. Tehát egy intelligens pszichopata, arra azt lehet mondani, hogy ő nagyon kiváló megfigyelő, elemző, többet hallgat, mint beszél. A fennhéjazó testbeszéd további jellemzője, hogy a narcisztikusok és a pszichopaták azok gyakran használnak domináns fizikai gesztusokat, ami hatalmat és kontrollt sugall, ezzel pedig nem csak egy fizikai, de pszichológiai teret is igyekeznek kialakítani, maguk és mások között jelezve, hogy ők vezetik, ők irányítják a játékot, ráadásul miközben figyelnek, gyakran kritikus vagy lenéző tekintetekkel illetik azokat, akikkel éppen interakciókban vannak, tovább erősítve ezzel is a saját felsőbbrendűségük érzetét. Feljogosultságérzés és türelmetlenség. Azok a személyek, akik a feljogosultsági érzetüket túlzottan előtérbe helyezik, hajlamosak arra, hogy ne tartsák tiszteletben például a sorban állás, vagy úgymond a türelmes várakozás szociális normáit, tehát emiatt gyakran olyan helyzeteket idéznek elő, amelyek mások számára rendkívül zavaróak, kényelmetlenek, vagy éppen konfliktusokhoz vezetnek. Tehát ők mindig azon vannak, hogy azonnali figyelmet, különleges bánásmódot kapjanak, ez pedig nem csak, hogy társadalmilag is elfogadhatatlan, de sok esetben mások jogainak és szükségleteinek figyelmen kívül hagyását is jelenti. Hát ez a viselkedés nem csak, hogy társadalmilag nem elfogadott, de az alapvető empátia hiányát is tükrözi. Tehát mindent azonnal akarnak, utálják, ha valamire várni kell, türelmetlenek, és azt gondolják, hogy nekik mindenhez is joguk van, bármit megtehetnek, mindenki őket ugrálja körül. Ez az, amit elvárnak. Nézzünk a testbeszédbe egy kicsit mélyebben bele. Pszichopata. A pszichopaták testbeszéde és nonverbális kommunikációja a következő jellemzőket mutatja, tehát ott van náluk a magabiztosság. A pszichopaták azok magabiztosnak, nagyon öntudatosnak tűnnek, a testtartásuk az egyenes, nyitott, dominanciát és erőt sugároz, ugyanez jellemző a klasszikus, grandiózus narcisztikusra is. Aztán a következő pontunk itt a szemkontaktus, tehát a pszichopaták azok intenzív szemkontaktust tartanak, ez pedig a másik félnek már kényelmetlenséget, vagy akár úgymond fenyegetést is válthat ki. Tehát ez a viselkedés ez manipulatív célokat szolgál, próbálva kontrollálni vagy befolyásolni a beszélgetés menetét. Mimika, hát ez korlátozott lehet, különösen tehát az empátiát, az együttérzést kifejező érzelmek terén, tehát ezzel szemben a düh, vagy éppen az irritáció jelei, hát azok igencsak erőteljesen megjelenhetnek, tehát nehézséget okoz számukra egy pszichopatának vagy egy narcisztikusnak az érzelmek hiteles kifejezése, különösen, mint mondtam, tehát az empátia ábrázolása, az érzelmek kifejezése, az felületes náluk és nem őszinte. Ott van a halott mosoly, tehát a pszichopaták mosolya, olvastam már erről, hogy ez az úgynevezett halott mosolyt eredményez, tehát ez inkább egy gépies, mechanikus, mint sem őszinte, tehát erőltetett, látszik rajta, hogy nem természetes. Gesztikuláció. A gesztikuláció az a nonverbális kommunikáció egyik formája, kézmozdulatokon, testtartáson,
arcjátékon keresztül kifejezett gondolatokat és érzelmeket foglalja magában, tehát célzott gesztusok, tehát a gesztusaik azok gyakran egy pszichopatának célzottak, tudatosak, ez pedig a manipuláció és a befolyásolás érdekében alkalmaznak, tehát mi az, amire itt most gondolok, hát például a hangsúlyos kézmozdulatokat a beszéd alatt, ezzel is, hogy megerősítsék a szavaikat és kontrollálják a beszélgetés irányát. Dominancia jelei, hát testbeszédükkel dominanciát, kontrollt sugároznak, például azzal, hogy amikor beszélgetnek, akkor a kezüket a másik vállára helyezik. Nagyon sokszor úgy érzed egy pszichopatával kapcsolatban, hogy már belemászik a személyes teredbe, tehát nagyon kényelmetlenül érzed magad. Következő pont itt, amiről az imént beszéltem, tehát a személyes tér megsértése, tehát tudatosan megsérthetik mások személyes terét, ami szintén a kontroll és a dominancia egy formája lehet náluk. Na nézzük meg akkor a narcisztikus, mert van igaz, sok az átfedés, de van némi különbség is, tehát a narcisztikusok, mint tudjuk, azok nagyon figyelemközpontúak, tehát mi az, amire a narcisztikus nagyon vágyakozik, hát természetesen az elismerésre, a figyelemre, és ez a testbeszédükön keresztül is megnyilvánul. Tehát ezek az emberek nagyon is hajlamosak arra, hogy a társas helyzetekben magukra vonják a figyelmet, például túlzottan érzelmes módon reagálnak, nem is inkább érzelmes, hanem túlzottan ilyen drámai módon reagálnak valamire, vagy olyan történeteket mesélnek a narcisztikusok, amelyek kiemelik őket a többiek történetei közül, tehát azt lehet mondani a narcisztikusra, hogy mindig rá tudnak úgymond licitálni, nagyzolnak, túloznak, testbeszédükkel pedig széles gesztusokkal, határozott mozgásokkal igyekeznek dominálni a beszélgetést, és a figyelem középpontjában maradni. Ez az állandó igény a figyelemre és a csodálatra, ez gyakran vezet ahhoz, hogy ők maguk is túlzásokba esnek a saját viselkedésükkel, akár tudatosan, akár öntudatlanul. Túlzott szemkontaktus, vagy éppen ennek kerülése, tehát a grandios narcisztikusnál megfigyelhető a túlzott szemkontaktus használata, tehát és ez a dominanciát fejezi ki, még más narcisztikusok kerülhetik azt, ha ezek a más narcisztikusok, rejtett narcisztikusok, a rejtett narcisztikusnak ugyanis extrém alacsony önbecsülése van, tehát nem tartja a szemkontaktust, a szégyenvezérelt életük, az itt is kifejeződik nyíltan egy szemfüles külső szemlélőnek, de viszont azt is megemlíteném, hogy attól valaki, hogy nem tartja a szemkontaktust, természetesen nem lesz automatikusan rejtett narcisztikus. Mimika, a narcisztikus emberek arckifejezései, azok gyakran kifejezik azt az érzetet, hogy ők nagyon különlegesek, többet érdemelnek másoknál, ez pedig magában foglalhatja az elégedettség, önelégültség, vagy éppen a büszkeség túlzott kifejezését, amikor a saját eredményeikről, vagy éppen a tulajdonságaikról beszélnek. Tehát a túlzott mimika az úgymond segíthet nekik abban, hogy manipulálják a körülöttük lévő embereket, és fenntartsák azt a képet, amit ők magukról tehát szeretnének vetíteni a külvilágnak. Egyes esetekben a grandiózus narcisztikusnál megfigyelhető a mimika eltúlzott használata, tehát erőltetett artikulációkat figyelhetünk meg beszéd közben, mivel ők magukat nagyon különlegesnek, nagyon kivételesnek tartják, tehát elhiszik nagyon is saját magukat. Sok átfedés van a narcizmus és a pszichopátia között, Sam Vaknin pedig állítja, hogy minden pszichopata az egyben narcisztikus is, de nem minden narcisztikus pszichopata. Komolyság és önkritika hiánya. A komolyság és az önkritika hiánya, ez szintén egy nagyon jellemző a narcisztikus és a pszichopata személyekre. Tehát értem ez alatt, hogy nagyon ritkán láthatunk olyat, hogy nevetnének önmagukon, tehát ők túlzottan is komolyan veszik saját magukat, ez pedig távol tartja őket az önreflexiótól, tehát másokon nagyon szeretnek viccelődni, élcelődni, de ha mások teszik ezt, hát akkor azt már nem nézik jó szemmel, tehát túlságosan és komolyan veszik saját magukat, nincsen önkritikájuk, többnyire a humor is nagyon rossz náluk, viszont kárörvendésben már jeleskednek, ha valaki kiparodizálja őket, hát azt nem értik, mert magukat természetesen minden tekintetben tökéletesnek gondolják. Erőszak a gyengeségek leplezésére, tehát az erőszakos és agresszív viselkedés
az egy mélyebben rejlő érzékenység és sebezhetőség leplezésére szolgál, minden áron el akarják kerülni, hogy ők gyengének látszódjanak, mindig egy erős képet közvetítenek a világnak magukról, kivéve a rejtett narcisztikus természetesen, aki, mint tudjuk, nagyon is szereti a hattyú halálát eljátszani. A pszichopaták és a grandiózus narcisztikusok azok nyíltan agresszív viselkedést mutatnak, erősen kontrolláló, domináló emberek. Felszínesség mindegyikre jellemző, tehát mind a narcisztikus, mind pedig a pszichopata az felszínes. A felszínesség az pedig két fő aspektusból áll, tehát a külsőségek hangsúlyozása, a másik pedig az érzelmi mélység hiánya. Tehát egy narcisztikus vagy egy pszichopata az nem megy mélyre, csak úgy kapirgál a felszínen, tehát olyan, mint amikor valakit csak és kizárólag a csili-vili dolgok érdekelnek, tehát hogy milyen ruhát hordanak, mennyire menő a telefonjuk, mennyire menő az autójuk, vagy hogy mások mennyire gondolják őket szupernek. Tehát ez olyan, mint amikor csak és kizárólag a külső a lényeg, tehát csak a külsőségekre koncentrál, de a lényeg, az igazi kapcsolatok mélysége, az viszont már hiányzik náluk. Aztán ott van az is, hogy egyesek képesek úgy tenni, mintha érdekelni őket mások érzései, de valójában egyáltalán nem érdeklik. Tehát olyan ez, amikor valaki csak színlel szerepet játszik, mint egy színész a színpadon, csak épp az érzelmek terén. Ez pedig különösen nehéz lehet azoknak, akikkel így bánnak, mert nehezen veszik észre, hogy valójában kihasználják őket, hiszen az illető az olyan ügyesen játsza ezt a megbízható, jófej, empatikus ember szerepét, és mint tudjuk, a rejtett narcisztikus tudja ezt a lehető legjobban játszani. Összefoglalva itt a videó végére itt fejtem még pontokba szedve, hogy melyek jellemzik leginkább a narcisztikus, illetve pszichopata személyeket. Tehát akkor egy összefoglaló itt a végére: arrogáns testbeszéd, tehát a bántalmazók, a felsőbbrendűséget, a titokzatosságot sugárzó testtartást vesznek fel. Feljogosultsági érzések, követelik a különleges bánásmódot, nem hajlandóak semmiben kompromisszumot kötni. Ott van az idealizálás és leértékelés, tehát ez jellemző mind a narcisztikusra, mind a pszichopatára. Tehát a bántalmazók azok vagy túlzottan dicsérik, vagy pedig nagyon hirtelen a másik végletbe mennek, tehát lebecsülnek másokat. Magányos farkas magatartás, ez a pszichopatákra jellemző jobban, ez a magányos farkas magatartás, tehát társaságban is inkább megfigyelőként viselkednek, de ha kell, akkor nem okoz neki gondot, hogy kaméleon szerepben, tehát tulajdonképpen bármilyen szerepet magukra húzzanak, és ezt el is játsszák hitelesen. A narcisztikus az főként, tehát főként a grandiózus narcisztikusra meg az jellemző, hogy ő szeret a társaságban is a középpontban lenni, érzelemmentes nyelvezet, távolságtartó kommunikációt alkalmaznak, nehézséget okoz számukra az érzelmek kifejezése. Ha ki is fejeznek érzelmet, hát akkor az biztos, hogy ez nem az empátiával lesz kapcsolatos, hanem sokkal inkább a haraggal, a dühvel. A narcisztikus az idealizálás alatt, a szerelembombázáskor lehet nagyon érzelmes, főleg egy rejtett narcisztikus felszínes tudás, tehát a bántalmazók azok gyakran adják elő magukat rendkívül intelligensnek, tehetségesnek, minimális tudással, de sokszor megfigyelhető, hogy a tudásuk az nagyon felületes, tehát nem mélyre kiterjedő. Tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy mindenhez hozzá tudnak szólni, de csak felületesen, ha belekérdezel valamibe, amiben neked mély tudásod van, akkor megfigyelhető, hogy fogalmuk sem lesz a dolgokról. Türelmetlenség és figyelemhiány, hát nagyon nehezen viselik az unalmat, nagyon gyorsan elvesztik az érdeklődésüket a bármilyen dolog iránt, erőszakos reakciók, tehát dühös, sértődött reakciókat mutatják, ha nem kapják meg azonnal, amit akarnak, ugyanis nagyon jellemző rájuk, hogy őnekik minden kell, és azonnal. Sértegető humor, tehát a bántalmazás egy formájaként használják a humorukat, természetesen mások kárára, nagyon szeretnek másokon élcelődni, másokat degradálni, az utolsó pedig a nagyra törő fantáziák, tehát a bántalmazóknál megfigyelhető, narcisztikusoknál és pszichopatáknál is, hogy gyakran irreális célokról, álmokról beszélnek, amelyek igencsak távol állnak a valóságtól. Ennyit mára, remélem így érthető volt. Ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot,
csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamely kérdésedre megtalad a választ, nézz szét. Továbbá, aki szeret olvasni ebben a témában, azt szeretettel várom a blogomra. Itt a videó leírásába beteszem a linket, csak kattintani kell. Én köszönöm a figyelmet.